Na, nyomja. Nyomj! Visszakerülni. Visszakerülni római gyerek. Igen, fiú, Six. Éhes vagyok. Adjatok enni. Enni adjatok. Igazából, ha megettem egy kacsát, meg mindig Meg egy fél disznót. meg egy éget makaront. Mit tennél legszívesebben? Mindent, ami van. Csak adjanak enni. Csak adjanak enni. Most még ezt Kate Szilvát is elfogadnánk. Veszi. Jó, csak. Sárga a fogad. Jó, Az van, a biztos sárga vagy. fogam. Na, elfogadod tőlünk egy pulykát? Tartok. Mennyiért? Mondjad már. Az 1 millióért. Akkor nem kell. Akkor inkább éhezek. Inkább éhezek. Akkor inkább étezek egyet. Akkor Drága pulyka lenne. Akkor felvágom a deszkát, és 0 megetem. Jó, ne nem. De köszönje. Hello, csácsum, csak tésztelek, vagy ezt a garuska. Robi vagyok, Tiszkalától. Tiszkaládi, Robi ezt a fiesta.